eszembe, amikor egy lelke megvédje magát, mivel hogy a táskáját elrabolnák, próbálunk bemutatni egy önvédelmi gyakorlatot, amit ajánlunk, hogy a lányok figyelemmel, sem csak a lányok kövessenek, és próbálják begyakorolni. Nagyon fontosnak tartom, hogy a táska a fülét sose engedjük el, tehát ne engedjük lazára. Tehát abban a pillanatban, hogy megfogtam, szorosan megrántom magam felé, és a könyökömmel támadok az ellenfélre. A táska fülét tekerem az ellenfél nyakára. A támadásokat tehetem már itt helybe, kézillel, térdel, ököllel, de ugyanakkor levihetem a talajra is. És a talajon ugyanúgy jöhetnek a támadások. Ugyanakkor a hölgyeknek ajánlom, hogy a hajtól levívés a talajra nagyon kézenfekvő számukra. Amúgy is ugye megvan ez a lányokban ez az ösztön, hogy nagyon könnyen hajba kapnak. Amikor megfogják a kezünket, igyekszünk egy ellencsavarást végrehajtani, és átfogjuk az ő kezét, ami után jön egy könnyebb csavarás, és így le tudjuk tekerni az ellenfelet a földbe. Innen ugyanúgy le tudjuk szorítani, hogyha nagyon akarjuk. Az ellenfelet harcképtelenné tudjuk tenni két mozdulattal. Nagyon fontosnak tartom, hogy amikor megfogják a kezet, legyünk annyira erősek és ne veszítsük el a fejünket, hogy ellenfogást használjuk. Tehát ugyanabban a pillanatban használok egy ellenfogást, aminél tudok csavarni, és a másik kezemmel könyökből le tudom tenni az ellenfelet a földre.
tudni kell, hogy ezek az önvédelmi gyakorlatok nagyjából ugye kimondottan a hétköznapi emberek számára van előkészítve. Ebben természetesen nincs kétség abban, hogy a sportolóknak is nagyon gyakran a hasznukra válik. És az sincs kizárva, hogy ők már ismerik bizonyos téren ezeket az alap önvédelmi gyakorlatokat. Viszont nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ezek a gyakorlatok elnyerjék a hétköznapi emberek tetszését, és ugyanakkor ismerkedjenek meg azokkal a lehetőségekkel, amik számukra nagyon fontos szerepet fognak játszani a közéletbe, és ha jól odafigyelnek és begyakorolják a gyakorlatot, akkor nagyon gyakran lehetőségük lesz döngvalószínű alkalmazni is a szorult helyzetekbe, mivel hogy már nap mint nap megtörténnek a nehézségek, akár a mi városunkban is. Abban az esetben, amikor hátulról fogják meg a hajunkat, szintén egy tenyérbe nyúló csavarás, amivel az ellenfelet kiveszünk az egyensúlyából, belépünk mögéje és könnyökkel állom, ugyanakkor le tudom szorítani, és azonnali ellentámadást tudok alkalmazni a gyomor száján. A következő pillanatok bemutatják azokat a támadó felületeket, amelyekkel az ellenfelet meg tudjuk támadni, illetve azok a felületek, amelyekkel hatásos ütéseket és rugásokat tudunk végrehajtani az ellenfélre. Nagyon hatásos technika többek közt a kézél befele irányuló csapás, ugyanakkor kifele irányuló csapás, lehet az az ököl, ugye a könyök befele, könyök kifele, ezek mind olyan hatásos technikák, amelyeket közelharcban nagyon gyakran és nagyon ajánlatos alkalmazni a támadó ellenfél ellen.